Sziasztok, én Balázs vagyok, és egy videóval jelentkezem. Ez a, mint itt látjátok, a bemutatás arról fog szólni, hogy ugye az első videó, nem tudom miért csinálom ezt, az első videó az arról szólt, hogy tehát lehetett látni benne, hogy a Minecraftom régebbi, mint most. Igen, letöltöttem, újra raktam telomra, és most ezért a 11.0 alpha buildingot fogom használni, és most be fogom mutatni, hogy milyen új dolgok kerültek ide. Adjunk egy nevet neki. Szeretem a tejszét. Ez biztos, hogy kreatív. Rakja, hogyha flash, inkább igen. Egész, hát telom nem jó, de egész gyorsan tölti be. Na. Igen. Na, meg is mutatom az inventoryba, hogy milyen új dolgok kerültek be ide például. Először is formálok. Teljes vödörre a kreatívba is. Lag is be. Is bekerült, nem ezt akartam. Ja, snowball. Ez volt, igen, van teljes, de ez most nem annyira fontos. Redstone block, nem, ne örüljetek, nincsen még redstone, és már azt várom. Jó, nem vagyok egy redstone ninja, de akkor is várom. Ja, igen, itt vannak az új tojások, ezeket is megmutatom. Először azt, olyan volt, mint így van. Na, bemutatom a snowball. Kicsit eléggé fura, mivel kreatíva és mindenki tud kitni blokkot. Mindig, aztán nem. Nem akarom oldani. Na. Igen, nem. Vizet lerakom, mert az most kell a víz, vagy nem kell a víz? Nem kell most víz. Na mindegy, most már tök mindegy. Először szerintem kezdjük az új állatokkal. Például polip. Van nagy polip is, kis polip. Ez ugye inkább lesz, hogy meg ilyen nem tudod látni víz alatt, és megütjük, mert miért ne? Miért ne üthetnénk meg? De fogni. Ezek jó mélyre lementek. Na. Tehát most itt is megmutatom. Ez amúgy elég fura, hogy kreatívban még így itt is nem sebzik egymást. Sem megbágoltatok egy kicsit. Tehát ilyenek. Ilyen száj van, mint a igazi igazából. Na, a második, ez egy pók. Ez az újfajta mérgező pók, hogyha megüt. Ez ilyen. A hajó. Csak felteszek board, és így. Először fel kéne nézni. Na igen. Szerintem ez tök jó, én szeretem a hajókat. Redstone block, mint az igaziba. Szerintem ez is elég. Na meg magma kocka. Na, szerintem ez a videó volna.
ez csak egy bemutató videó lesz. Úgyhogy búcsúzom. Sziasztok!